Több helyen is belvízvédelmi készültséget kellett elrendelni a megyében az elmúlt napokban lehullott nagy mennyiségű csapadék következtében. A Feti Vízik folyamatosan dolgozik a helyzet javításán, de az érintett földek tulajdonosaitól is együttműködés kér. Hogy mely térségeket sújtja különösképp a belvízhelyzet a megyében, az is kiderül mai adásunkból, de nézzük előbb, hogy milyen témákkal foglalkozunk még. Jó estét kívánok! Adózási határidők, pár nap maradtak a bevallás benyújtására. Adaptált tankönyvek a többi kötettel megegyező áron lesznek elérhetők. Belvízhelyzet több mint 10 000 hektár víz alatt a megyében. Fontos adózási határidőkre kell figyelnünk ezekben a hetekben. Máig mindenkinek meg kellett kapnia a munkáltatói, kifizetői és pénztári igazolásokat, amelyekkel március 15-e után ellenőrizhető az SZIA bevallási tervezet, és érvényesíthető az adó visszatérítés. A tervezetek postázása március 16-áig kérhető, a bevallásokat pedig május 20-áig kell benyújtani. A katásoknak a február 25-i dátumot érdemes észben tartaniuk. A témával kapcsolatban pedig vendégünk a stúdióban Magyar Norbert, a NAV megyei igazgatóságának sajtóreferense. Jó napot kívánok! Köszönöm. Jó napot kívánok! Mindenek előtt azért van egy határidő, amely egyébként nem, ha azt nézzük, nem is annyira túlságosan fontos határidő, de érdemes megjegyezni, ez pedig a katásokra vonatkozik, méghozzá a tételes iparűzési adó határideje, ez február 12-e. 15-e, február 15-e, ugye az idejében. Mindenképpen nyilatkozniuk kell róla, hogy a tételes iparűzési adót választják. Ezt elektronikusan kell benyújtania a katás vállalkozóknak. Hogyha ezt a nyilatkozatot nem nyújtják be, akkor itt általány adózásról beszélhetünk majd. Mindenképpen figyelembe kell venni ezt a határidőt, hiszen ez jogvesztő. Általában akkor gondolom általányos iparűzési adó befizetésről van szó. Természetesen tisztában vannak vele a katás vállalkozások. Ezzel a határidővel igen, általában ezt szokták választani. Abban az esetben mondom, hogy ha mulasztanak, akkor a tételest már nem tudják a későbbiekben igényelni. Egy másik pedig ugyancsak egyébként február 15-e határidő, de ez pedig már a munkavállalókat érinti, illetve hát a munkáltatókat is, mert hogy nekik kell kiadniuk ezt a bizonyos papírt, az M30-as adó, vagy bevallás, vagy mi is ennek a pontos neve? Azokat a munkáltató igazolásokat kell megküldeniük, amiket ugye mi M30-as nyomtatványként tartunk számon. Ezeket azok a munkavállalók kapják meg, akik alkalmazásban voltak. Itt természetesen a kifizetéseket láthatják majd, illetve arról kapnak egy igazolást. Ezeket a kifizetéseket majd a bevallási tervezettel tudják összevetni. Nagyon fontos, hogyha a 15-ig ezt nem kapják meg, akkor mindenképpen kérjék a munkáltatójuktól, hiszen kell ahhoz, hogy a bevallási tervezet megküldött adatait le tudják egyeztetni, pontosítani tudjanak rajta, illetve esetlegesen módosítani, hogyha ez szükséges ezek alapján, a nyilatkozatok alapján, valamint az is ellenőrizhető természetesen, hogy akkor megfelelően bejelentve alkalmazzák őket. Mi a tapasztalat? Erre vonatkozóan van-e egyáltalán tapasztalat, hogy a munkavállalók időben megkapják ezt az M30-as nyomtatványt? Sajnos csúszások minden időben előfordulnak. Az a tapasztalatunk, hogy ugye most február 1-jéig kellett volna megkapniuk a munkavállalóknak, ezt nagyon sokan nem tették meg, ugye a moratórium lehetővé tett, hogy 15-ig ezt pótolják, azonban több jelzés érkezett már hozzánk, akik nem tudtak esetlegesen a határidőkről, hogy nem kapták meg ezeket a nyomtatványokat, remélhetőleg a mai nap mindenki hozzá fog jutni, vagy személyesen, vagy postai úton megkapja majd, attól függően természetesen, hogy éppen az adott napon dolgozik, vagy nem dolgozik a munkáltatójánál. De mindenképpen igényelje, hiszen sokan fordulnak hozzánk azok is, akik esetlegesen nem kaptak ilyen jellegű igazolást, úgy tudják, hogy munkaviszonyban álltak, és ugye a bevallási tervezetükben akár nem is szerepel semmilyen jellegű adatszolgáltatás az adott munkáltatótól. Most, hogyha ilyen igazolást nem kapnak meg, akkor nagy valószínűséggel azért nem kapták meg, mert nem voltak bejelentve. Tehát akkor ezen keresztül le tudják ellenőrizni a munkáltatójukat is, hogy milyen adatot szolgáltatott. Igen, akár erre is alkalmas. És akkor ez abból a szempontból is fontos, hogy március 15-éig a bevallási tervezetet kiállítja a NAV. Magyarán gyakorlatilag lekönyveli helyettünk azt, hogy mennyi SZIA-t kell befizetnünk,
vagy nem kell befizetnünk. Így van, ugye a munkáltatónak havi adatszolgáltatási kötelezettsége is van a Nemzeti Adó és Vámhivatal felé. Ebből a havi adatszolgáltatási kötelezettségből ugye járulékfizetéseket, a bérkifizetéseket látjuk, ebből állítjuk össze a bevallási tervezetet. A bevallási tervezetet minden adózó megkapja. Most már több éve az áfa fizetésére kötelezett magánszemélyek, az őstermelők, illetve az egyéni vállalkozók is megkapják ezt a bevallási tervezetet. Azonban mindenképpen érdemes átnézni. Március 15-ig fogják az ügyfélkapura megkapni az ügyfélkapus ügyfeleink, illetve 16-ig pedig azok kérhetik, akik nem rendelkeznek ügyfélkapuval, akár SMS-ben, akár telefonon, akár személyesen is kérhetik ezt a tervezetet, kipostázzuk a részükre, össze tudják vetni a saját pénzügyi adataikkal, és mindenképpen módosítani kell abban az esetben, hogy olyan kifizetőtől származik bevételük, amely adóköteles bevétel, viszont adatszolgáltatás nincs, teszem azt akár ingatlan bérbeadásból, vagy egyéb értékesítésből származó jövedelemről lehet itt szó, amiről ugye a Nemzeti Adó és Vámhivatalnak munkáltatótól kifizetőtől származó adatszolgáltatása nincs. Ezeket az adatszolgáltatásokat természetesen rendszeresen ellenőrizzük, igyekszünk ezeket mindig napra pontosan felvezetni, és ez alapján a bevallási tervezetet minél pontosabban összeállítani. Hogyha valaki nem fogadja el a bevallási tervezetét, illetve nem módosít rajta, nem csinál semmit, akkor is átfordul május 20-ával ez a tervezet. Azonban mindenképpen az adózónak a felelőssége az, hogy ez a tervezet megfelele a valóságnak. Tehát nem érdemes hátradőlni, hiszen a NAV elkészítette a tervezetemet, innentől kezdve nincs vele dolgom, mert az adózónak, a bevallónak a felelőssége az, hogy ez minden pontjában megfeleljen a saját pénzügyi helyzetének. És akkor gondolom, ugye, hogyha én mondjuk adott esetben nem vallok be egy jövedelmet, de a másik oldalról, ahol kibocsátották azt a kiadást, akkor gondolom neki pedig le kell adnia ezt az információt, és hogyha éppen nem ér össze a két információ, no ebből a szempontból lehet problémás. Ez szerepel a bevallási tervezetben, azért ugye itt adatszolgáltatásról beszéltünk elsősorban, hiszen a kifizetőnél ugye adókötelezettség abban az esetben szerepelhetne, hogyha valamilyen bevétel vagy fordított adózás lép életbe. Hogyha adatszolgáltatási kötelezettséget történt a kifizetés, akkor erről szerepel a bevallási tervezetben is egy adat, amelyet le lehet mindenképpen ellenőrizni, és le is kell. Hiszen sok esetben tapasztaljuk azt, hogy akár nem megfelelően történt, vagy nem megfelelő időszakot felelően történt az adatszolgáltatás, hiszen az is előfordult már, hogy a bevallási tervezetben csak egy rövidebb időszakig egy kisebb összeg szerepelt, a munkáltató egy bizonyos idő után már nem küldött adatszolgáltatást, minthogyha már nem dolgozna nála, azonban ugye igazolni tudta, hogy még mindig munkaviszonyban állt, munkaszerződés alapján, viszont az adatszolgáltatása járulékfizetés nem történt meg utána, és ugye ez több vonzatot is maga után hozhat, hiszen az egészségügyi szolgáltatási járulékfizetési kötelezettségek is felmerülnek itt, illetve a társadalombiztosítási jogviszonyok szűnnek meg. A május 26-ai SZIA bevallási határidő kikre vonatkozik? Azokra is, akik esetleg vállalkozásban mondjuk katásként működnek? Május 20-ai határidő, egész pontosan ez, és egyébként február 25-ig a katásvállalkozásoknak kell nyilatkozniuk arról, hogy az éves bevételük hogyan alakult. Nekik ugye február 25-e ez a bevallási, illetve nyilatkozatadási határidő. Az online nyomtatvány kitöltő program alkalmazásával tehetik meg ezt egyébként a legegyszerűbben, hiszen ha a ügyfélkapunk keresztül bejelentkeznek, akkor megtörténik egy olyan adatszolgáltatás, adatgenerálás, amely alapján már meg is találják azokat az adatszolgáltatásokat, bevételi adatokat, amelyekről ők egyébként korábban számot adtak, tehát nagyon kevés adatot kell kitölteni, illetve a program felhívja azokra a hibákra, hiányosságokra is a figyelmet, amelyet esetlegesen a katásvállalkozó még nem írt be, nem töltött ki, és az adatszolgáltatása ezáltal hiányos lesz. Van egy másik aktuális téma, ez pedig az egészségügyi szolgáltatási járuléknak a megfizetése, amelyet, ha jól tudom, múlt hét péntekig tehettek meg. Hogyha ezt megtették, akkor igénybe vehetik továbbra is az ingyenes egészségügyi ellátást. Ezután is igénybe vehetik az egészségügyi ellátást, ugye? Ha jól tudom. Így van. Egész pontosan arról van szó, hogy február 12-ével szűnt meg azoknak a tajszáma, tajszám érvényessége, akik 6 hónapnál nagyobb tartozást halmoztak fel egészségügyi szolgáltatási járulék nem fizetéséből. Ugye itt havonta 8000 forintról beszélünk, tehát a 6 hónap az 48000 forintot fog jelenteni, illetve jelent tartozásban. Nagyon sokan a biztosítási jogviszonyukkal nincsenek egyértelműen tisztában. Ugye itt a fekete foglalkoztatás kapcsán, vagy a külföldi tanulmányok kapcsán, vagy tanulói jogviszony megszűnése kapcsán
munkajogviszony megszűnése kapcsán beszéltünk erről, hiszen sokan nem tudják, hogy például, ha megszűnik a tanulói jogviszonyuk, munkajogviszonyuk 45 napig biztosítottak utána csupán, ezután fizetniük kell saját maguk után az egészségügyi szolgáltatási járulékot, amit hogyha nem tesznek meg, akkor ugye úgynevezett piros lámpásokká válnak az orvosi szolgáltatás vagy az egészségügyi szolgáltatások terén, és ugye nem kapják meg a megfelelő ellátást, vagy hogyha megkapják, akkor ki kell fizetniük az ellátás teljes összegét. Nagyon fontos erre odafigyelni, és mindenképpen érdemes előzőleg tájékozódni a Nemzeti Egészségkezelő Alap honlapján, hogy megfelelő biztosítási jogviszonnyal rendelkeznek-e. Hogyha ez nincs meg, akkor mindenképpen be kell jelentkezni a Nemzeti Adó és Vámhivatalhoz. Úgyhogy ha valakinek letelik a 6 hónap, időközben elhelyezkedik, akkor automatikusan jár neki az ingyenes egészségügyi szolgáltatás? Vagy itt milyen teendője? A tartozás nem törlődik. Azért nagyon fontos, hogy ez a jogszabályváltozás most azt jelenti, hogy 2020. júliusától számoljuk ezt a 6 hónapot, tehát hogyha itt törlődött már a tajszámának az érvényessége, akkor ezt a tartozást mindenképpen rendezni kell, mielőtt a további fizetés történik. Ugye ez a tartozás továbbra is fenn fog állni, a tajszám ugyanúgy érvénytelen lesz. Mindenképpen adategyeztetést érdemes kezdeményezni, hiszen hogyha valaki esetlegesen szociálisan rászorult, akkor a járási hivatalnál jelentkezhet, és kérheti azt, hogy a társadalombiztosítási, illetve az egészségügyi szolgáltatási járulékát mentesüljön ez alól a befizetés alól, szociális alapon természetesen. Erről egy igazolást állítanak ki a részére, ezáltal az igazolás által a biztosítási jogviszonya neki megmarad. Hogyha ezt nem teszi meg, és nem egyeztet, akkor természetesen fizetnie kellene maga után, azonban ugye sokan nem tudják ezt megtenni. Hogyha pedig munkaviszony miatt gondolja azt, hogy neki megvolt, csak esetlegesen nem jelentették be megfelelően, akkor pedig a Nemzeti Adó és Vámhivatalnál kell egy ilyen adategyeztetést kezdeményeznie. Ennek az adategyeztetésnek nagyon fontos momentuma az, hogy ilyenkor az eljárás felfüggesztődik. Tehát az a tartozás is, amely jelenleg fenn áll, az a tartozás is jelenleg felfüggesztődik, tehát megmarad a tajszámának az érvényessége, mindaddig, amíg ezt nem rendezi. Egyébként részletfizetést is kérhet erre, 12 havi részletfizetést is. Köszönjük, hogy itt volt nálunk. Én is köszönöm. A következő tanévtől a látássérült diákok számára adaptált tankönyvek a többi tankönyvvel megegyező áron lesznek elérhetők. A könyvtár ellátó non-profit Kft. A többletköltségek kompenzálására egy plusz keretet különített el. Így a korábbi 3-szoros ár helyett a tankönyvjegyzékben szereplő áron juthatnak hozzá az általános és középiskolás látássérült tanulók a szakkönyvekhez. A felsőoktatásban országosan közel 200 vak vagy gyengén látó hallgató vesz részt, akiknek nehéz hozzájutniuk a megfelelő szakirodalomhoz. Kezdjük azzal, hogy tisztázzuk, mit jelent az, hogy adaptált tankönyv. Adaptált tankönyvnek kétféle formátuma van, hogyha látássérültekről beszélünk. Van a Braille, ami a pontírás, amit tapintó olvasással tudunk olvasni. Ez azt jelenti, hogy amit a legészséges gyerekek használnak tankönyvet az általános és középiskolában, tehát a közoktatásban, abból a tankönyvből egy adaptált változat készül a látássérülteknek. Ahogy az előbb említettem, ez a Braille, a másik pedig a digitális változat. Azért mondjuk azt, hogy adaptáljuk, mert hogy a látássérült diákok szükségletére megfelelően a digitálisat például az általuk használt képernyő olvasóhoz konfigurálja az adaptációs munkatárs. Tehát ezt úgy kell érteni, hogyha például egy tankönyvben van egy kép, és azt mondjuk egy egészséges gyerek el tudja mondani, hogy a képen van egy néni meg egy bácsi, akik kerékpárral közlekednek, és mondjuk leszállnak a gyalogátkelőn, ők ezt látják. Viszont a látássérült diáknak ezt szöveges formában el kell magyarázni. És ezért mondjuk azt, hogy adaptált. Ez a digitális verzió, és a Braille tankönyv esetében is kinyomtatásra kerül a tankönyv, és a képek, diagramok, ábrák, szöveges magyarázata mellékletként hozzákerül, természetesen megjelölve, hogy hányadik oldal, melyik fejezet, egyebek, és ettől lesz valami adaptált. Itt most, amit mi olvastunk, az arról szól, hogy az általános és a középiskolai tankönyveket adaptálják. Tehát nyilván a felsőoktatásban is vannak látássérült tanulók. Erről te milyen adatokat tudsz esetleg? Nekik mennyire lenne erre szükségük?
A hazai felsőoktatásban a 2019-2020-as őszi fél évben 177 látássérült hallgató vett részt. A Nyíregyházi Egyetemen 3 látássérültről tudunk, akik jelenleg részt vesznek felsőoktatásban. Először is óriási kihívás megküzdeni a digitális oktatással, mert azt az egyetemen nem tanítják meg nekünk látássérülteknek, hogy a kommunikációs platformokat hogyan tudjuk használni. Ezt önállóan kell. Mondjuk ebben óriási segítség volt nekünk a Nyíregyházi Egyetemnek az informatikai szolgáltató központja, ahol nem is ismerték az általunk használt képernyősorozó programot, meg úgy amúgy semmit, de nagyon készségesen feltelepítették és megtanították nekünk használni. Az, hogy az egyetemen tulajdonképpen, ha a könyvtárakban van digitális könyvtár, és mondjuk elteszik azokat a szakirodalmakat, kötelező irodalmakat, amiket az oktatók, az oktatói szabadságoknak megfelelően kérnek, az már egy óriási segítség, viszont ha nem, nincsen digitális állomány, akkor egyetemi könyvtárakba, könyvtárközi kölcsönzésben tudjuk beszerezni ezeket a könyveket. Nagyon fontos, hogy ha egy egészséges látóhallgató kikölcsönöz egy könyvet, akkor ebben ne javítson, ne húzgálja alá ceruzával, tollal, vagy egyáltalán semmivel, mert utána, ha egy látássérültnek erre a könyvre szüksége van, akkor a szkenner nem tudja felismerni ezeket az oldalakat, és akkor okafogyottá válik a tartalom, tehát nem lehet használni. Nagyon nehéz látássérültként a felsőoktatásban szakirodalomhoz hozzájutni. A felsőoktatásban azért szerencsére nincsenek költségvonzata, viszont rengeteg utánajárás van, mert hogyha nem a könyvtárban, hanem a könyvtárközi állományban, hanem a digitális könyvtárban, akkor ismerősöknél, interneten, és akkor ezek nem szöveges állományok, hanem képi megjelenítés, akkor ezt ott valóban adaptálni kell, és főleg akkor, hogyha mondjuk ez egy gazdasági tárgy, ami tele van ábrákkal, diagramokkal, vagy egy demográfiai tankönyv, akkor itt is nagyon fontos az adaptált tankönyv előállítás, viszont az általános és középiskolások esetében, na ott van már költségvonzata. A korábbi gyakorlat az volt, hogy ezt az iskolát rendelhették meg a Magyar Vakok és Gyengéllátók Országos Szövetségétől körülbelül 3-szoros áron, és ezért fordulhatott az elő, hogy a látássérült gyerekeknek a többségi iskolákban nem volt tankönyve, nem volt időben tankönyve, vagy egyáltalán nem volt tankönyve, mert hát az iskolának nem volt arra kerete, hogy 3-szoros árat fizessen érte. Az új jogszabályoknak értelmében a Kellón, a tankönyvelláton keresztül van egy elkülönített keret, amiből a látássérült diákoknak, akik általános vagy középiskolában tanulnak, tehát az integrált oktatásban vesznek részt, elkülönített keretből az iskolák ugyanolyan áron tudnak tankönyvet rendelni, adaptált tankönyvet, mint ahogy azt a egészséges gyerekek esetében. Óriási munka egy könyvet adaptálni, főleg, hogyha brájírásról beszélünk, mert ott azért ezt nem úgy kell elképzelni, hogy a bráj nyomtatóba beteszem a papírt is, mint a normál átlag nyomtató azonnal átalakítja is kinyomtatja, hanem itt a szöveges, tehát mindig szöveges állományról beszélünk, tehát TXT, DOC, DOCX és a PDF-nek a szöveges állományáról beszélünk, tehát szöveges állományt átkonvertálja a Braille konvertáló szoftver, utána lesz belőle egy bemeneti, majd egy kimeneti fájl, amit kiküldünk a nyomtatónak, speciális karaktereket átkonvertálja, és körülbelül mire egy ilyen adaptált tankönyv ráírásban elkészül, körülbelül 2-3 hét, főleg, hogyha még korrektúrázni is kell. Tehát ez egy nagyon macerás folyamat, főleg akkor, hogyha mondjuk itt van a digitális oktatás, és még mindig van létjogosultsága a ráírásnak, például nagyon fontos, hogy aki zenét tanul, és mondjuk szeretné a kottát, akkor lehet felnagyított kottákat is kérni, illetve lehet braille kottát is kérni, és akkor már könnyebb a zenetanulás. De egy digitális tankönyv esetében azért sokkal kevesebb idő, és sokkal hamarabb van egy adaptált tankönyv, de itt is mindig szöveges állomány a lényeg. Az a lényeg, hogy a látássérültek által használt szövegfelolvasó szoftver, applikáció az összhangban legyen ezzel a szöveges állományon, és ezért szoktuk azt mondani,
hogy például az egyetemeken a PPT, ez a képi megjelenítő, meg mozgó, meg beúszó ábrás valami abszolút nem jó. Tehát ezzel a látássérültek nem tudnak mit kezdeni. Nekünk is vannak olyan szolgáltatásaink, amiket most a digitális oktatásban igénybe vesznek a látássérültek, főleg az egyetemi hallgatók. Melyek ezek a szolgáltatások? Hát van a brájnyomtatás, egyetemi anyagok, jegyzetek, záróvizsgatételek, szakdolgozatok, tehát amire szükség van egy látássérült egyetemi hallgatónak, és ő mondjuk ismeri a pontírást, csak neki mondjuk segítség, akkor ezt kinyomtatjuk. Van a hangstúdiónk, hogyha mondjuk ő úgy gondolja, hogy ő hangos állományból jobban tud tanulni, akkor ezt felolvassuk számára, illetve szoktunk mi is szkennelni könyveket, és mi már úgy adjuk oda valóban a látássérülteknek, hogy adaptáljuk ezeket az anyagokat. Képernyőolvasó programmal is korrektúrázzuk, tehát hogy tudjuk-e biztonsággal továbbadni egy látássérültnek ezeket az anyagokat. Van távsegítő szoftverünk, tandem szoftver, ami azt jelenti, hogyha mondjuk van egy látássérültnek egy laptopja, ami ugyanolyan, mint egy más látó embernek a laptopja, csak olyan speciális szoftverek futnak rajta, amit ő tud használni, szövegfelolvasó, karakterfelismerő, nagyító, vagy egyéb ilyen kiegészítő szoftver, és mondjuk bejön egy frissítés, egy rendszer frissítés, ami mondjuk meggátolja, vagy leállítja, vagy megszünteti, kiiktatja mondjuk azt, hogy beszéljen ez a szoftver, akkor a kollégámmal egyeztetett időpontban, a kollégám is odaül a számítógépéhez, a saját számítógéphez, illetve a látássérült is, egy tandem távsegítő program segít. Az a nélkül, hogy mind a kettőknek fel legyen telepítve, a kollégám be tudja állítani a korábbi beállításokat, tehát meg tudja neki csinálni a számítógépét úgy, hogy az újra kompatibilis legyen a frissítésekkel. Fel tudunk kutatni szakirodalmakat a kapcsolati tőkénynek megfelelően, és akkor ezeket kiírjuk CD-re vagy e-mailben elküldjük, hogy a további időszakra is meglegyen a látássérülteknek. Szoktunk segíteni még a Neptun használatban, hiszen az sem akadálymentes, oktatókkal tartunk kapcsolatot, és ezeket mind-mind ingyen segítségként adjuk a látássérülteknek. Azt tudjuk, hogy most Magyarországon körülbelül hány látássérült van? Mindig azt mondják, hogy 80 ezer látássérült van, de hogyha belekalkuláljuk a WHO adatait, hogy körülbelül 6 ezer, de mindig nő a magyarországi átlag, mert mondjuk a cukorbetegek, vagy a sikertelen szürkehályog műtétet megélt emberek, akkor azért szerintem nyugodtan lehet már 100 ezerről is beszélni. Hallottam egy ilyen WHO kutatást a tavasszal előadásban, hogy a következő horribilis kardinális szembetegség, vagy a szempróbléma, az a digitális eszközök okozta ártalmaknak köszönhetően lesz majd körülbelül a negyedik a szembetegségek vagy a szemproblémák listáján. Nálunk Nyíregyházán, a Vakok Egyesületénél 425-en vannak, akik tagdíjat fizetnek, tehát ők a valódi egyesületi tagok, de akiknek szolgáltatunk, az évente körülbelül olyan 3,5 ezer ember. Csak a telefonát hívják föl egy hónapban 1400-an. Sok csapadék hullott az elmúlt napokban megyénkben, ennek következtében több helyen is belvízvédelmi készültséget kellett elrendelni. Több mint 10 000 hektár borít víz Szabolcs-Szatmár-Berekben, de területenként változó, hol mennyire okoz gondot a leesett csapadék. A Felső-Tiszavidéki Vízügyi Igazgatóság szivattyú telepein keresztül dolgozik a helyzet javításán. Vízben állnak a villanyoszlopok Újfehértó határában. A felvételek bő egy hete készültek, a helyzet azóta sem javult, legfeljebb a víz helyett már jég áll a földeken. Ezekre most nem tudnak munkagéppel rámenni, pedig a műtrágyázást most kellene elvégezni. Az önkormányzat azt szeretné, ha a felesleges vízmennyiséget szabályozott körülmények között a településen tarthatnák, egy belvíztározó tavat hoznának létre. Vannak már előreadott tárgyalások, hogy esetlegesen a vízvisszatartó projekt keretében az itt felgyelmezett vizet későbbiekben helyben tartsuk, és akár turisztikai, akár öntözési célra felhasználjuk, hiszen a fejtői gazdák nyáron, meg szerintem a megyében, meg az országban más is nyáron arra panaszkodnak, hogy kevés a csapadék. Ha meg tudnánk azt oldani valamilyen formában, hogy szabályozott keretek között itt tartjuk a vizet, akkor úgy gondolom azzal is ismét segítenénk egyrészt a gazdákat is, másrészt pedig a lakosságnak egy komoly turisztikai látványossága is lehetne, akár horgásztó, akár szabadidős tónak lehetne használni ezeket a fölösleges vizeket. A belvíz nem csak Újfehértón, a megye számos más pontján okoz gondot. Hogy hol és mennyire súlyos a helyzet, arra is keressük a választ a következő percekben.
És reméljük meg is találjuk. Vendégünk a stúdióban Lőrinc Róbert, a Feti Vízik Belvízvédelmi Törzs vezetője. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Üdvözlöm! Hát az iménti bejátszásban láthatta, hogy Újfehértó folyamatosan problémákkal küszködik. Van a megyében tényleg olyan több település vagy térség, ahol belvízvédelmi problémák vannak általában, és most is. Igen, hogyne. Több ilyen térség van, azért Újfehértó is belvízzel küzd, bár itt nincs belvízvédelmi készültség elrendelve. Megyében, ahol súlyosabb és igencsak súlyos helyzetek vannak, azok a Felső Szabolcs, Szabolcs-Szatmár, Bereg megye északi része, illetve a beregi rész, illetve a Tisza-Szamos közi rész, Ecsedi-Lápi rész. Tehát mondhatjuk azt, hogy a folyók környezetében gyakorlatilag végig az összes terület. Úgy fogalmazott, hogy súlyos, de mit jelent a súlyos? Súlyos az elöntésekben jelentkezik elsősorban, ezekben a térségekben nagyok az elöntések, tehát így gyakorlatilag nálunk a megyében összesen jelenleg több mint 12.500 hektár van elöntés alatt. És ami a súlyosságát ez fokozza, hogy ennek fele azért körülbelül szántó, illetve vetés művelésben van. De azt nem lehet elmondani, hogy a másik fele pedig mondjuk lakóterületeket, hova tovább lakóépületeket veszélyeztetne. Lakóépületek hála Istennek nincsenek veszélybe. Ez a belvíz helyzet, ez még nem okoz lakóépületekbe veszélyt. Az egyéb területek azok inkább rétleg előművelési ágú, vagy mélyebb területek, amik víz alatt vannak. Több területen volt, hogy lakott területeket megközelített, de beavatkozási szükséglet nem volt. Vízügyi igazgatóság erre kifejezetten figyel, az első és legfontosabb feladatunk a lakott területek védelme. Úgyhogy ennek érdekében üzemeltetjük a szivattyú telepeinket. Ha jól tudom, önöknek szakmai berken belül azért van egy ilyen mondásuk, hogy mi lehet a jó belvíz receptje. Hát ez most így aktuálisan egyébként, hát akkor nézzük azt, hogy mi erre a válasz egyrészt, és most az aktuális helyzet megfelel ennek. Igen. Szoktuk mondani, hogy mi a receptje a belvíznek. Hát a jó belvíz receptje az, hogy legyen egy jó magas talajvízszint, legyen talajfagy, jöjjön rá hó, és utána hirtelen elolvadva, akár esővel párosulva, ez bizony egy nagyon komoly belvízi helyzetet teremt. Ugye 1999-ben pont ez a helyzet okozott súlyos belvízi helyzetet. Ez részben ma is igaz, részben megvan ez jelenleg, a talajfagy mindenféleképp megvan, illetve a nagy csapadék tevékenységek miatt, ami december, január és február hónapokat jellemezte, ugye ha csak egy-egy dolgot szemléltetnék, decemberben egy 10%-kal több csapadék hullott, januárban duplája, több mint duplája. Februárban csak 15-éig már 50%-kal több az átlagnál, tehát ez a csapadékmennyiség a talajvizet gyönyörűen emeli, folyamatosan emelkedik. Amiből nagy hiány volt, ugye korábban, hogy éve folyamatosan csökkent. Kifejezetten hiány volt, az utóbbi évek abszolút alacsony talajvíz szintekről szólnak, sőt, hát a minimális szintek dőltek meg, úgyhogy jelenleg az jó hír, hogy Felső-Szabolcsi részben, illetve a Szatmári részben ott már az átlag körüli talajvíz szintekről beszéltünk, a nyírben még elmaradás van. Tehát a talajvízszintek általánosságban emelkednek, ugye a talajfagy megvan, illetve valamilyen mértékű hó is van a területen, de azért ez nem súlyos, tehát ennek a kezelésére a vízügyi igazgatóság mindenféleképp fel van készülve, ezt lehet mondani. Mikor volt korábban hasonló belvíz? Régen. Mondani, hogy régen. Az utóbbi évek abszolút aszályról szóltak. 2015 óta szinte alig volt belvízvédekezésünk. 13 környéke volt az, amikor körülbelül ilyesmi helyzet alakult ki. Úgyhogy jelenleg egyébként 7 belvízvédelmi szakaszunkon a 12-ből van készültség. 6-on másodfokú készültség, és 1 darabon elsőfokú készültség van. De akkor urai a helyzetnek. Urai vagyunk a helyzetnek, igen, abszolút lehet mondani. Szivattyútelepeink folyamatosan üzemelnek, nem teljes kapacitással, tehát mondhatjuk, hogy a kapacitás még bővíthető, de jelentős mennyiségű vizet emelünk át naponta. Eddig már a védekezés óta, ami december végén indult, már közel 20 millió köbméter vizet emeltünk át, és napi szinten 1,3 milliót átemelünk, tehát elég sokat. Azért sajátos kettőség az, amikor a belvízről beszélgetünk, meg belvízvédelemről, hiszen az egyik helyen, hát most akárhogyan is, de károkat okoz, tehát említettük ugye a mezőgazdaságot is. Szakmailag viszont akkor most önök mondhatjuk azt, hogy elégedettek.
Örülnek, hogy ennyi csapadék van? Örülünk is, meg nem is. Örülünk azért, mert valóban csapadék van, ugye ez nagyon nagy hiány volt. Azért nem örülünk, hogy káros mértékű is. Tehát ezért van belvízvédelmi készültség. Mi erre mindenféleképp kétféle módon foglalkozunk ezzel a kérdéssel. Egyrészt a káros vizeket elvezetjük, másrészt azokon a térségeken, ahol például itt Újfehértó térsége, de nem kifejezetten, tehát a nyírségbe ott viszont vizeket tartunk meg. Tehát van a vízmegtartás és a káros vizek elvezetése is. Tehát ez egy elég komplex vízgazdálkodási feladat, jó embert próbáló feladat, de próbálkozunk meg megbirkózni ezzel. Tehát akkor készülnek az aszályos időszakra is, mondhatjuk, abszolút, mert hogy abszolút. Ugye sajnálatos módon abból sincs hiány, és hogyha jól tudom, akkor a mezőgazdasági területek tulajdonosainak is azért érdemes, hát nem odafigyelniük, hanem kivenni a részük a munkából, tehát a belvíz elleni védekezéssel kapcsolatos munkából. Igen. Tudnak önöknek segíteni. Tudnak, nagyon sokat tudnak, önmaguknak is, és nekünk is. Már több szereplőssel. Egy kis odafigyeléssel, de talán egy kis tevékenységgel is, nem csak odafigyeléssel. Több szereplős játék a belvízvédekezés. A gazdálkodók mindenféleképp tehetnek a saját területük víztelenítése érdekében, tenniük is kell. Mi a csatornákban igyekszünk a vizeket elvezetni. Az önkormányzatok igyekeznek a csatornákat úgy szintén rendben tartani, hogy a vizeket elvezessék. A gazdálkodóknak a feladatuk viszont az, hogy a területükön lévő elöntéseket bejuttassák a csatornákba, nyissanak kis árkokat, vagy ha olyan helyen van, akkor egy kis szivattyús vízátemeléssel tegyék meg azt. És így közös erővel én azt gondolom, hogy ezt a belvizet szépen le tudjuk küzdeni. Tehát ha azt nézzük, akkor érdeke levezetni a saját földterületéről a vizet. Nem? Abszolút. Vagy ez nem mindig fordul elő a gyakorlatban? Abszolút, tehát vannak gazdálkodók, akik ezt automatikusan megteszik, de sokan nem. Sokan a vízügytől várják, hogy tegyék meg ezt. Mi szeretnénk ezt közös erővel elvégezni, az állami műveken a vízügynek van feladata, viszont a gazdálkodók területeiken meg kell, hogy tegyék a lépéseiket. Beszéljünk még egy kicsikét az infrastruktúráról, ahhoz, hogy a belvízhelyzet megoldott legyen, szükség van-e még további csatorna bővítésre, vízelvezetési rendszernek a fejlesztésére itt a megyében, e tekintetben is? Igen, a belvízelvezető hálózat az elég jól kiépített a megyébe, lehet mondani. Sokan azzal a kritikával is élnek a vízügy felé, hogy túl jól kiépített, szinte minden vizet elvezetünk. Ugye ez aszályos években talán igaz is lehet, viszont jelenleg, tehát bővíteni nem kell a csatorna hálózatot, bőséges. Ezeknek a csatornáknak a nagyon jó fenntartottságát kell tudnunk biztosítani ahhoz, hogy jól működőek legyenek, és bizony a vízelvezetésre teljes mértékben alkalmasak. Vannak olyan területek, ahonnan viszont nem tudjuk elvezetni a vizeket, ezek a legmélyebb területeink, ahonnan gyakorlatilag csatornákkal már nem tudjuk elvezetni. Ott bizony ezeket a területműveléseket nyilván nem lehet végezni. Itt különböző egyéb megoldások lehetnek. Régen mondjuk azt, hogy a 80-as években ezekre meliorációs rendszereket építettek, és talajcsövezéssel, vízátemelő szivattyútelepek üzemelésével a TSZ-ek ezt megoldották. Ma már ezek nem üzemképesek, így a legmélyebb területeken gyakorlatilag nem lehet vizet elvezetni. Köszönjük, hogy itt volt nálunk. Köszönöm szépen. Önöknek pedig köszönjük, hogy velünk tartottak. Eddig tartott ma 35 perc című műsorunk. Nézik szerdai adásunkat is, amelyben szó lesz a koronavírus elleni oltásokról, a Tanítsunk Magyarországért program aktualitásairól, és arról is, hogy bejelentés kötelessé válik hamarosan a kedvtelésből tartott állatok forgalmazása. Viszontlátásra!